Hello, a nevem David Allen. Nyugalmazott szívsebész vagyok, és a Nemzetközi Kanabinoid Kutató Társaság az ICRS tagja. Kanabinoid kutató tudósként azért vagyok itt, hogy az endokanabinoid rendszer, az EKR felfedezéséről beszéljek önöknek, és annak a jelentőségéről, ahogyan megváltoztatja az orvostudományt. Az endokanabinoid rendszert kb. 30 éve fedeztük fel. Igazából nem értettük meg a jelentőségét ennek a felfedezésnek. Tehát arra jöttünk rá, hogy ez egy kémiai kommunikáció, ami a testünkben történik. Nem elektronikus, hanem kémiai. Úgy kell elképzelni, mint a hormonrendszert, amit a legtöbb ember ismer. A test termeli ezeket a kanabinoidokat, amelyek endogének. Ezek az endokanabinoidok csodás funkciókkal rendelkeznek a testben. Még csak most tanuljuk ezeknek a funkcióknak a jelentőségét. Alapvetően az endokanabinoid rendszer felelős a homeosztázisért, a belső környezet egyensúlyáért. A legtöbb ember nem érti, mit is jelent ez valójában. Ez a test azon képessége, hogy fenntartsa magát és működőképes legyen a megfelelő környezetben. Szóval rendkívül fontos, hogy az orvosok megértsék a jövőben ezt a szabályozó mechanizmust. Megállapíthatjuk, hogy az endokanabinoid rendszer manipulációja szabályozza a cukorbetegséget, szabályozza a rákot, szabályozza, hogy túléljük-e a szívrohamot vagy az agyvérzést. Szóval rendkívül fontos az orvosok számára, hogy megértsék ezt az új tudományt. Az endokanabinoid rendszer felfedezése a legfontosabb orvostudományi felfedezés, amit valaha tettünk, és több életet fog megmenteni, mint a steril műtéti technika felfedezése és alkalmazása. Ezt mint szívsebész mondom. Tehát több embert ment majd meg az endokanabinoid rendszer manipulációja, mint ahány embert jelenleg megmentünk műtéttel. Az derült ki a tanulmányokból, hogy ha a kannabiszt használunk 20 vagy több évig, csak a kannabisz szívására gondolok, az 66%-kal csökkenti a cukorbetegség előfordulását. Vannak olyan tanulmányok, amelyek azt mutatják, hogy amikor stressznek teszik ki a hasnyálmirigy béta sejtjeit, és megpróbálják azokat oxidatív technikákkal megölni, ha kannabinoidokat használunk, akkor azok megvédik a sejteket az oxidációtól. Így ez ténylegesen azt jelenti, hogy használhatunk kannabiszt, és így csökkenthetjük a cukorbetegség előfordulásának esélyét 66%-kal, vagy még többel, ha esetleg más formában fogyasztjuk, például megesszük. Az orvosok jelenleg egyetlen olyan gyógyszert sem tudnak adni, amely akár csak 2%-kal csökkenteni a cukorbetegség előfordulását. Ez egy csoda, hogy a kannabisz képes erre. Azt jelenti, hogy a kannabisz használat megvédi a hasnyálmirigy béta sejtjeit az oxidációtól, ami azt jelenti, hogy alapjaiban véve minden kannabisz használat egészségügyinek tekinthető, függetlenül attól, hogy értjük-e a mögötte álló tudományt.